A függőség nem az első baj az érzelmi szenvedés vagy nehézkedés, és erre a függőség egy ilyen pillanatnyi megoldást ígér, és pillanatnyilag nyújt is, de káros a hosszú idő alatt. És mit mondasz arra vonatkozóan, hogy mi áll a függőség hátterében? A trauma? A trauma nem feltétlenül az, ami nagyon bántó. A trauma nem az, hogy mi történik hozzánk, a trauma az, hogy mi történik velünk. Tehát vannak persze kifejezett traumák, a verés, az ütés, a érzelmi bántás, a szexuális zaklatás, az apa, egy alkoholista, az nagyon traumás a gyerekeknek, stb. Vagy az anya, stb. De maga a trauma az a szó, a görög eredeti szóból ered, ami azt mondja, hogy seb vagy egy sérülés. Na most embereket, főleg érzékeny gyerekeket meg lehet sérteni nem csak azzal, hogy bántjuk őket, hanem azzal is, hogyha nem